Na, ahogy ígértük, elindultunk a pinceháztól, közben már voltunk a kocsmában, megittunk egy feles, meg egy sört, de az kevésnek bizonyult. Még az úton feljutottuk a forralból, amit készítettünk, és hát természetesen mindenféle helyre odaállunk, ahol nem lehet. Például itt van ez, hogy mágia megközelítéssel tilos és életveszélyes. Hát mi megközelítettük, és itt vagyunk. Szóval tilosban vagyunk és életveszélybe, és még amellett még forralbort is kotyagatunk, ameddig van. Szeretnénk, hogyha ez még nagyon sokáig kitartani, mert tervből hoztunk 2, még itt vagyunk, de arra megyünk Andók útra a Nagyfűvölre, amit megértünk, és ha esetleg eltévednénk és kajánk se lenne, akkor mindig az van a lehetőség, hogy fogunk nyulat, vagy valamilyen vadállatot, mert nagyon fel vagyunk rá készülve, hogy akár bőzet, akár nyulat, hogyha az életünk múlik rajta, akkor megfogjuk, de ha ez nem sikerül, akkor én például képes lennék Haris és Zolit megeszem, de csak azért nem akarom megenni, mert akkor nem leszek fel egy videóra. Szóval Zolira nem kell félnie, de remélem nekem se, remélem ő is lesz olyan ilyes, hogy megegyen engem, de szóval a lényeg az, hogy itt ugatnak a kutyák, mert azért még egy falu közelében vagyunk, de megyünk még bejebb az erdőbe, egyelőre, hogyha Zoli megmutatja, itt aszfalt úton megyünk, egy ilyen egysávos magánút, de itt most nem látszik a képen, de hamar ott még van egy sorompó, amit túl fogunk lépni, onnantól az már a senki földje. Úgymond, de nem a senki földje, de arra már nem járna, hát arra a Madásra jár. És még arra a Madásra jár útról le fogunk lépni a földútra, és megközelítjük Andók útat, ahol van egy forrás, és ott folytatjuk a felvételt, ha még élünk. Addig tükönülve várjuk. Kérem, kapcsolja ki.